Internetes csalások szerintem csak az internet feltalálása óta léteznek, és főleg a nagyobb értékű dolgoknál, mint például egy autó adásvétele, különösen felülreprezentáltak azok, akik ki akarnak csalni egy kis pénzt. Ez a jelenlegi eset azért nagyon érdekes, mert olvasónk Ádám nem vásárolni akart egy autót, hanem eladni egy autót, és erre ugrott be egy csaló. És érdekelni kezdte már Ádámot, hogy hogy lehet az, hogy nála van az autó, ő próbál eladni egy autót, de mégis pénzt akarnak tőle kicsalni. És mivel volt türelme, meg egy kis szabadideje, és kellően alapos volt, ezért belement a játékba az önmagát Hoffman nevű cseh fazonnak kiadó csalóval, azért, hogy meglássa, hogy hol jön el az a pont, amikor majd neki kéne fizetnie. Na most, Ádám nem autókereskedő, pusztán csak szereti az autókat, ez a Nissan Juke a feleségéjé volt, a joautók.hu-n hirdette, és hasonló csalásokkal, mert amúgy a Becsületes Nepper csatornáján is találkozhattatok, viszont azt gondolom, hogy nem lehet ezekről eleget beszélni, tematizálni kell őket, a közbeszédben kell őket tartani, azért, hogy a lehető legkevesebben dőljenek be ezeknek a sztoriknak. Úgyhogy iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, lájkot, aztán lássuk Ádám és Hoffman történetét. Az első e-mail november 24-én érkezett a jó autókos hirdetésre, hát tört magyarsággal, nyilván Google fordítóval fordították, ez volt valószínűleg a bepróbálkozós e-mail. Ádámnak már amúgy ez is meglehetősen gyanús volt, de a kíváncsisága vezérelte és érdekelte, hogy tényleg hol jön el az a pont, amikor majd lerántanak róla egy kis pénzt, vagy hát le kéne rántani róla egy kis pénzt. Emberünk amúgy meglehetősen jól felépítette a karaktert, küldött egy kamu személyét, egy kamu adásvételit, és meg egy kis történet is költött a vásárlás köré, tehát hogy ő egy szélturbinamérnök, és szüksége van erre az autóra. Amúgy azon még Ádám maga is meglepődött, hogy mennyire szépen felépítette Hoffman a karaktert. Ugye nyilván nem Hoffmannak hívják, de most nevezzük csak annak. Ment szépen a levelezés, a csavar viszont a negyedik mailben következett, ehhez Hoffman mellékelt PDF-ben egy adásvételit, és a csavar a szállítás volt. Itt még ugyan Hoffman nem írta, hogy Ádámnak fizetnie kéne, de tényként kezelte, hogy egy fuvarozó cég, ráadásul egy ír fuvarozó cég viszi majd a magyar autót Csehországba. Az e-mailben ezt írják. A szállítótársaság az adásvételi szerződés eredeti példányával, valamint személyi igazolványom és meghatalmazásom másolatával érkezik annak érdekében, hogy a jármű leiratkozását befejezzem a nevében. Ugye ez a Magyarországon való forgalomból kivonása Google fordító fordításában. A számláján szereplő pénzeszközök készhezvétele után a dokumentum irodába szállítható szállítót követi az eladó azonosítójával, hogy befejezze a tulajdonváltást és benyújtott rendszámot. Üdvözlettel, és élvezze a hétvége hátralévő részét. Milyen kedves. Szóval, hogy azért kellettek a papírok, hogy alátámasza a fuvarozó cég egy sztorit, majd a dokumentumok a magyar forgalomból való kivonáshoz kellenek. Nyilván amúgy a második e-mailtől Ádámnak is teljesen nyilvánvaló volt, hogy itt nem lesz autóeladás, ez egy csalás, de egyre érdekesebb volt ez a sztori, tehát folytatta a játékot. Eltelt a hétvége, és Hoffman ugye ígért egy utalást, aminek hétfő reggelre meg kell érkeznie, bár itt nem történt semmi, és az Ádámnak gyanús is lett. Írt Hoffmannak, aki bocsánatot kért, azt mondta, hogy nagyon-nagyon el volt havazva, és legkésőbb kedd reggelre átutalja a pénzt. Ugye még hétvégén bekérte az utalási adatokat, SWIFT és IBAN számot, itt is profin viselkedett, viszont itt még csak az autó vételárán volt a hangsúly, ez ugye 10,9 millió forint, illetve az annak megfelelő euró. 28-án jött egy mail, amiben benne volt a csavar, itt Hoffman biztosította Ádámot, hogy elutalta a pénzt, és mellé csapta a szállítási díjat is, amiről korábban nem volt szó. Na most ez a szállítási díj, ez 370 ezer forint, valamivel 1000 euró alatti összeg, de ez lesz nekünk a lényeg. Ezt a 370 ezer forintot akarták lehúzni Ádámról. Erről az összegről korábban szó sem esett. Nyilván ezt a 370 ezer forintot hozzácsapta az autó 10,9 millió forintos vételárához Hoffman. Nyilván nem történt utalás, de papírok és e-mailek keletkeztek arról, hogy Hoffman ezt az összeget, tehát az autó vételárát és a szállítási költséget is elutalta, és azt mondta, hogy azért van erre szükség, mert ő, tehát Hoffman nem fizetheti ki előre a szállítmányozó céget. Ez a kifizetés csak akkor történhet meg Ádám által, amikor majd az ír szállítmányozó cég felveszi az autót. Ellenben
Ádám telefonja továbbra sem csipogott, hogy utaltak volna neki, de Hoffman mellékelt egy utalási igazolást, ami hát nyilvánvalóan hamis volt. De nagyon jól sikerült, megkapta a bank fejlécét, hasonlókat, a SWIFT és IBAN számokból még a bankfiók adatait is megszerezték és kitöltötték. Teljesen hitelesen nézett ki, sőt, a hivatkozott Moneta Bank, akinek ugye hamisították a fejlécét és hasonlókat, létezett. Ádám, jó állampolgár lévén, még e-mailben is jelezte a Moneta Banknak, hogy az ő adataikat és profiljukat csaláshoz használják fel, ám a bank azóta sem válaszolt rá, vélhetően leszarják. Na most, 29-én, 7 óra 59-kor megjött az első Moneta bankos e-mail, még az e-mail cím is stimmelt, illetve hasonlított arra, hogy egy bank e-mail címnek ki kéne nézni. A mailben taglalják, hogy Hoffman számlájáról leemelték az összeget, és még azt is jelezték, hogy az autó vételárát és az autó szállítási költségét ketté választották. Ez már megint rohadt gyanús, mert miért tenne ilyet a bank? 29-én, 8 óra 5 perckor, tehát mindössze 6 perccel az előző e-mail után egy újabb Moneta bankos e-mail érkezett, nyilván ezeket mind a Hoffman nevű csaló adta fel. Feldolgozták az autó vételárát, viszont a szállítási költség státusza még pending, azaz folyamatban státuszban volt. Ádám erre nem válaszolt. Tehát a bank azt állította, hogy feldolgozták a 10.990.000 forint befizetését, ám a 370.000 forintnak a befizetését azt nem. Másfél óra múlva jelentkezett Hoffman. Mailben jelezte, hogy az ő számlájáról bizony levették a vételárat és a szállítási költséget, megterhelték az ő számláját 30.131 euróval. Ugye ez a két összegnek az ellenértéke. Photoshopolt erről egy igazolást, ami megint nagyon jól sikerült, még olyan apróságokra is odafigyelt, hogy a kifizetésnek a haszonélvezője, tehát ilyen esetben Ádám párja, szóval, hogy a kis avatar képen még a monogramja is ott legyen. Tehát tényleg mondhatjuk azt, hogy csalónk ugyan egy utolsó csaló söpredék, de legalább a munkát beletette a projektbe. Hoffman azt állította, ő elküldte a teljes összeget, a szállítást és a vételár költségét, de a bank azt állítja, hogy a szállítási díj nem érkezett be. Ezért arra kérte Ádámot a szállítási díjat, tehát 981 eurót vagy 370.000 forintot, utalja el az ír szállítmányozónak, aki eljön Magyarországra, hogy elvigye a dzsúkot Csehországba. Tehát itt jött a pénzlerántás, hogy ugye Ádámnak előre ki kellett volna fizetni a szállítmányozót, nyilvánvalóan a szállítmányozó ugyanúgy nem létezik, ahogy Hoffman se, meg ez a profil se, amiről Hoffman kommunikál, ez valószínűleg ugyanúgy a csalóhoz köthető bankszámlaszám lett volna. Az ígéret a következő. A bank már Hoffmantól leemelte az összeget, tehát ha Ádám átutalja a szállítási költséget, akkor elég csak ennek a bizonylatát elküldeni a banknak, abban a másodpercben Ádám megkapja az autó vételárát és a szállítási költséget is. Ádámot sem ejtették a fejére. Photoshop volt egy banki bizonylatot, hogy ő bizony elutalta a pénzt. Tényleg tök jól néz ki, ott van rajta a logója a banknak, stb. Hoffman mondta, hogy jó is, hogy neki küldi Ádám az igazolást, mert ő majd továbbítja azt a banknak. Ádám kapott is egy e-mailt a Moneta Banktól, és ne felejtsük el, hogy a bankot továbbra is idézőjelesen kell kezelni, hiszen ez is a Hoffman nevű csalóhoz köthető profilról érkezett, csak jól nézett ki az e-mail cím. Az állt benne, hogy remek, a bank megkapta az igazolást, és 24-48 órán belül küldik a pénzt. Erre az altatásra azért volt szükség, mert ha Hoffman azonnal lelép, akkor Ádám még megállíthatta volna a tranzakciót. Erre a napra véget is ért a sztori, hiszen várták a pénzt. Másnap viszont 10-14-kor jött egy mail, hogy jó reggelt Ádám, légy szíves, vegyétek fel a kapcsolatot, ha megérkezett a vételár plusz a szállítási költség, mert akkor meg tudják beszélni az autó felvételének a részleteit és körülményeit. Ádám jelezte az aggájait, hogy neki bizony ez az üzlet kezd gyanús lenni. Hoffman válasza, nyugodj meg, mert attól megnyugszol. Elnézést a kellemetlenségekért, aznap már biztos megérkezik az összeg, ez volt ugye a további altatás, hogy garantáltan megtörténjen a tranzakció. Ádám itt már kezdte eljátszani az agresszív, sértődött, átvert embert, szerintem te becsaptál, küldte a durvább hangvételű e-maileket, és nagyjából véget is ért volna a sztori, de 4 nappal később az utolsó e-mail már nem Hoffmantól jött, hanem a Moneta Banktól, 12. hó 4-én, sajnáljuk, de nem találják a pénzt a szállítmányozó cég számláján, tegyen valamit ezügyben. Ádám utolsó válasza a kimenő üzenetben egy feltehetőleg afroamerikai férfi erektált
péniszét ábrázolja, amit most atomra kikockázunk, ugye YouTube-na, hogy letiltse a videót, és egy hozzácsatolt fenyegető hangvételű üzenetet, hogy hát bizony elnye-beelnye lesz, mert nem szabad ilyet csinálni, amilyet ti csináltatok, Hoffman, hát ez így nem járja. Amivel végtelenül egyetértek. Nagyon fontos tanulságokkal szolgál ez az e-mailezés, és én nagyon nagyra becsülöm Ádámot azért, hogy ezt megcsinálta, mert nagyon sok tanulnivaló van belőle. Na most felvettem a kapcsolatot egy digitális nyomozóval, ő azt mondja, hogy vélhetően már nagyon sokszor bejött, ez egy nagyon kifinomult csalás, jól látszik, hogy bejáratott alapos munkáról van szó. Nézzétek meg például, hogy az összeg hogyan lett kitalálva. 10 millió 900 ezer forint az autó, ez feltehetőleg egy jobb anyagi helyzetben lévő embernek az autója, és az a 370 ezer forintos összeg is úgy lett belőve, hogy hát nyilván senki sem mosolyog, hogyha elbukik ennyi pénzt, de hogyha mondjuk van egy 10 milliós autód, akkor lehet, hogy nem fogsz belepisélni a konnektorba bánatodba, vagy nem rohansz azonnal a rendőrségre, vagy nem teszel komolyabb lépéseket azért, hogy visszaszerezd ezt az összeget. Lehet, hogyha mondjuk ez egy 80 milliós Bentley lett volna, akkor ez a szállítási költség mondjuk 1 millió forint lett volna. A lényeg, hogy hozzáskálázták feltehetően az eladó anyagi lehetőségeihez azt a pénzösszeget, aminek még nincsenek komoly retorziói, amiért még nem kezdenek el komolyan futni. Beszélgettem még egy kicsit a digitális nyomozóval, és azt mondta, hogy viszonylag könnyű ezeket a dolgokat kivételi. Például, hogyha van egy vevőtök, most ez nyilván nem csak a konkrét esetre vonatkozik, hanem arra is, hogyha ti eladnátok az autót, vagy hogyha vásárolnátok az autót, azt mondta, hogy mindig beszéljetek videón. Tehát mindig legyen egy videós beszélgetés az eladóval, ahol jól kivehetően látod az arcát, ahol részletesen megmutatja az autót, az iratait, a hozzátartozó papírokat. Nyilván ezt is meg lehet bugázni, de azért ezt, aki komolyan veszi ezt a csalós bizniszt, az ebbe már élből nem fog belemenni. Tehát, hogyha valaki nem akar velünk beszélni FaceTime-on, vagy Messenger videóhíváson, vagy Viberen, akárhol, az feltehetően annak feltehetően baj van a fején. Aztán a másik, a legalapvetőbb igazság, ne utalj előre, tehát amíg nincsenek biztos információk a kezedben, sem hiteles banki kivonatok, vagy akár tényleg az SMS csippanása a telefonodon, hogy pénz áll a házhoz, ne utalj előre. Aztán szintén működik még, hogy kérsz egy bizonyos alkatrészről egy fotót, például a motortérről egy közelít, a turbóról, hogy esetleg nyomja ki az olajat, vagy könnyezik-e valamelyik cső, vagy ilyesmi. Nyilván ilyet is lehet hamisítani. Hallottak már olyan csalókról is, akik autókat béreltek ki, hogy hiteles hirdetéseket tudjanak készíteni, aztán azzal pénzt tudjanak lehúzni, stb. Aztán szintén érdemes lehet lekérdezni az adott domaint. Lekérhetőek a domain információk, mennyi idős az oldal, van-e neki social platformja, mondjuk, hogyha az adott kereskedést két ember követi Facebookon és 3 hete regisztrálták, akkor feltehetőleg ott sincs minden rendben. Szintén alapvetés. Nem adunk meg bankkártya adatot. Aztán ott van a túl szép, hogy igaz legyen effektus, tehát hogyha álmalaid autóját kevés kilométerrel a piaci ár feléért hirdetik, ott feltehetően bajok lesznek. Aztán szintén vásárlásnál fontos kérni fotót az iratokról. Ez majd, hogy nem elengedhetetlen alapvetés, de el kell mondani. Aztán a másik a szokatlan kommunikációs formulák. Tehát azt mondta, hogy például az általam megkérdezett szakember például azt mondta, hogy az afrikai csalók például gyakran köszönnek el úgy, hogy God bless, Isten áldása. Nyilván ezt egy vallásos európai ember is megteheti, de azt mondta, hogy azok a csalók, akik előtalálkozott és Afrika valamely országából tevékenykedtek, azoknál ez egy kifejezetten jellemző visszatérő fordulat volt, és ha már kommunikáció, akkor az is gyanús, hogyha valaki nem akar kommunikálni. Tehát nézzük meg, mit csinált Hoffman. Jött, hogy ő megvenné az autót. Nem kért további képeket, nem kérdezte le, nem alkudozott, nem csinált semmit. Jött és azt mondta, hogy megveszi. Na most ez azért egy nem jellemző viselkedés. Tényleg az látszik, hogy ebbe a csalásba munkát fektettek. Tehát az általam megkérdezett nyomozó azt mondta, hogy találkozott már olyan csalóval is, aki egyszerre 50 ilyen sztorit futtatott. Most gondoljatok bele, 50 karakter felépítése, 50 embernek folyamatosan hamisítani az igazolásokat, PDF kreátorral elkészíteni a kamu PDF-eket. Amúgy ez már egy hozzáértést igénylő lépés,
Az általam megkérdezett nyomozó azt mondta, hogy megnézte a PDF-nek a metaadatait, és hogy még csak programot se használt hozzá, hanem online egy böngészőben futtatható szolgáltatásban csinálta meg a PDF-eket. Szóval szépen fel volt építve a sztori, és mondta, hogy volt olyan időszak, amikor csak mobiledén 500 ilyen csalót nyomott fel. Ami szintén jellemző, tehát gondolhatunk arra, hogy csalásról van szó, ismétlődő minták. Például az ukrán háborúra hivatkoznak mostanában sokan, hogy azért szeretném minél gyorsabban eladni az autómat, hogy a családommal el tudjunk menekülni Ukrajnából. Az ilyen autófuvarozós csalások, mint például ez a Hoffmanos eset volt. Itt ez a Covid alatt állítólag nagyon ment, ott azt mondták, hogy hát most nem lehet könnyen mozogni az országok között a Covid miatt, ezért szeretnénk az autót egy fuvarozó céggel szállítatni. Ott a Covid volt, ez a mindig visszatérő elem a hirdetésekben. Aztán az igazán elvetemültek simán feltörnek hirdetői profilokat, emiatt hitelesnek látszik a hirdetés, hiszen ott van mögötte egy bejáratott létező kereskedés, aminek múltja van, ami már több hirdetéssel jelentkezik, viszont kicserélik a telefonszámot vagy a WhatsApp számot, és már a csalót hívod, már a csalóval fogsz tárgyalni, már neki fogsz előleget utalni, és hasonlók. És hát ugye nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy nem utalunk előre, de csak gondoljatok abba bele, hogy az ember hónapok óta hirdet egy autót, panga piac, nem is annyira veszélyesen nagy az összeg az autóárához képest, ígérik, hogy azonnal jön a pénz. Tehát, hogy igazából nem annyira nehéz egy ilyenbe belecsúszni, hogyha az ember mondjuk egy pillanatra kihagy. És hát ahogy arról szó volt, hogy Ádám jelezte a banknak, hogy ez problémás, külön szomorú, hogy a bank sem foglalkozott vele. Ha pedig megtörtént az átverés és baj van, akkor nekem azt mondta a szaki, hogy összeteheted a két kezed, mert nagyon kicsi az esélye az érdekérvényesítésnek. Talán még a bankon keresztül el lehet érni valamit, de hogy állítólag a rendőrség kifejezetten nem hatékony az ilyen ügyeknek a felderítésében, így nincs nagy tanulság, nem lehet nagyon okosat mondani. Inkább legyen az ember egészséges módon paranoid, mint hogy súlyos százezreket bukjon el, vagy akár egy komplett autóárát bukja el. Írjátok meg, hogy mik a tapasztalataitok az online csalásokkal, hogy ti esetleg belefutottatok-e már hasonlóba netán, titeket vagy a környezetet bennétő élőtöket átvertéke, de hát, hogyha megosztjuk egymással az ilyen irányú élményeinket, akkor talán kevesebben fognak ilyenbe belefutni. Iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, lájkot, és hamarosan találkozunk.